De más világban nem megy át. Csak itt lenn a földön marad. A földön él és vándorol. Többek közt én. Emlékezem, Rómában Cassius Valék, Helvéciában Tell Vilmos, Párizsban Demoulin Camille. Itt is leszek dán. Valami. Sötét a bánya, de égnek benne mécsek. Sötét az éj, de égnek benne csillagok. Sötét az ember kebele, és nincs benne mécs, nincs benne csillag. Csak egy kis hamvadó sugár sincs. Nyomorú ész, ki fénynek hirdeted magad. Nyomorú ész, ki fénynek hirdeted magad. Vezess, a fény vagy. Vezess csak egy lépésnyire. Nem kérlek én, hogy átvilágíts a más világnak fátyolán, a szemfedőn. Nem kérdem én, hogy mi leszek. Csak azt mondd meg, hogy mi vagyok. És miért vagyok. Magáért születik az ember. Mert már magában egy világ, vagy ő csak egy gyűrűje az óriási láncnak, melynek neve emberiség. Éljünk-e önnön örömünknek, vagy sírjunk a síró világgal? Hány volt, ki más szívéből a vért kiszívt a saját javára, és nem lett büntetése? És hány volt, ki más javáért a vért kiontár saját szívéből, és nem lett jutalma. De mindegy. Aki áldozatnak odaadja életét, ezt nem díjért teszi, de hogy használjon társinak. És használ-e vagy sem? A kérdése kérdése ez. És nem a lenni vagy nem lenni. Használ-e a világnak, aki érte föláldozá magát? Eljön-e a kor, amelyet gátolnak a rosszak, s amelyre a jók törekednek, az általános boldogságkora? És tulajdonképpen, mi a boldogság? Hisz minden ember ezt másban leli. Vagy senki sem találta még meg. Talán, amit mi boldogságnak nevezünk, a millióm érdek, mindez egyes sugára csak egy új napnak, mely még a láthatáron túl van, de egykor feljövend. Bár volna így, bár volna célja a világnak, bár emelkednék a világ folyvást e cél felé, amíg előbb-utóbb elérné. De hát, ha úgy vagyunk, mint a fa, mely virágzik, és elvirít, mint a hullám, mely dagad, aztán lesimul, mint a kő, melyet fölhajítnak, aztán lehull, mint a vándor, ki hegyre mászik, s a tetőt elérte, ismét leballag, és ez így tart mindörökké, föl és alá, irtóztató. Itt még meg nem szállott a gondolat, nem fázott a soha, nem tudja még mi a hideg. E gondolathoz képest meleg napsugár a kígyó, mely kebelünkön jégcsap gyanánt vérfagylalón végig csúszik, aztán nyakunkra tekerődzik, és torkunkba folytja a lélegzet. Egész úton hazafelé azon gondolkodám. Miként fogom szólítani rég nem látott anyám? Mit mondok majd először is kedves, szépet neki, midőn, mely bölcsőm ringatá, a kart terjeszti ki?
És jutott eszembe számtalan szebbnél szebb gondolat, míg állni látszik az idő, már a szekér szaladt. És a kis szobába toppanék, röpült felém anyám. Én csüktem ajkán szótlanul, mint a gyümölcs a fán. Borozgatánk apámmal. Ivott a jó öreg, a kedvemért ez egyszer, az Isten áldja meg. Soká nem voltam otthon, oly rég nem látta már. Úgy megvénült azóta. Ja, az idő lejár. Beszéltünk erről, arról, amint nyelvünkre jött, még a színészetről is, sok más egyéb között. Szemében mesterségem most is nagy szálka még. Előítéletét az évek nem szünteték. Nocsak, hitvány egy élet az a komédia. Fülemnek így dicsérést kellett hallgatnia. Tudom, sokat koplaltál. Mutatja is szidet. Szeretném látni egyszer mindhány bukfenceket. Én műértő beszédit mosolygva hallgatám, de ő makacsfej, fel nem világosíthatám. Továbbá elszavartam egy bordalom neki. És nagyon-nagyon örültem, hogy megnevetteti. De ő nem tartja nagyra, hogy költő fia van. Előtte minden ilyes dolog haszontalan. Nem is lehet csodálni, csak húsvágáshoz ért. Nem sok hajszála hult ki a tudományokért. Utóbb, midőn a borrok edénye kiürült, én írogatni kezdtem, ő meg nyugodni dűlt. De ekkor 100 kérdéssel állott elő anyám. Felelnem kell-e, hát az írást abba hagyám. És vége hossza nem lett kérdezgetésének. De nekem a kérdések olyan jól estenek. Mert mindenik tükör volt, ahonnan láthatám, hogy a földön nekem van legszeretőbb anyám. Ej, mi a kő? Csúkanyó! Kend a szobában lakik itt benn. Lám, csak jó az Isten, jó tád, hogy felvitte a kendógát. Itt szaladgál föl és alá, még a ládára is felszáll. Eszébe jut, kotkodákol, és nem verik ki a szobából. Dehogy verik, dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendermagban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán tyúkanyó, hát jól megbecsüljekent magát, iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyák, hegyezd füled, hadd beszéljek mostan veled, régi cseléd vagy a háznál. Mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy. Morzsa! Na, kedvet ne kapja a tyúkhúsra. Élj a tyúkkal barátságba. Anyám egyetlen jószága. Mintha pásztor tűzég őszi éjszakákon, messziről lobogva tengerpusztaságon, Toldi Miklós képe úgy lobog fel nékem majd 9-10 emberöltő régiségben,
Rémlik, mintha látnán termetes növését, pusztító csatában szálfa öklelését, hallanám dübörgő hangjait szavának, kit ma képzelnétek Isten haragjának. Toldi írójához elküldöm lelkemet, meleg kézfogásra, forró ölelésre. Olvastam. Költőtárs. Olvastam művedet, és nagy az én szívemnek ő gyönyörűsége. Ha hozzád ér lelkem, s megtalál égetni, nem tehetek róla, te gyújtottad úgy fel. Hol is tehettél szert ennyi jóra, ennyi szép remely könyvedben csillog pazarfénnyel? Ki és mi vagy, hogy így tűzokádó gyanánt tenger mélységéből egyszerre bukkansz ki? Más csak levelenként kapja a borostyánt. Neked rögtön egész koszorút kell adni. Ki volt tanítód? Hol jártál iskolába, hogy Lantodi mester kezekkel pengeted? Az iskolában nem tanulni hiába ilyet. A természet tanított tégedet. Dalod, mint a puszták harangja, egyszerű, de oly tiszta is, mint a puszták harangja, melynek csengése a rónákon keresztül vándorol, s a világ zaja nem zavarja. És ez az igaz költő, ki a népajkára hullatja keblének mennyei mannáját. Szegény nép, oly felhős láthatára, s a felhők közt kékeget csak néha napján lát. Nagy fáradalmit, ha nem enyhíti más, enyhítsük mi költők. Daloljunk számára, legyen minden dalunk egy-egy vigasztalás, egy édes álom a kemény nyoszójára. Ezen gondolatok elmém környékezték, midőn a költői szent hegyre jövék fel, mit én nem egészen dicstelenül kezdék. Folytasd te, barátom, teljes dicsőséggel. Itt születtem én ezen a tájon, az alföldi szép nagy rónaságon. Ez a város születésem helye, mintha dajkám dalával vont ele. Most is hallom edalt, elhangzott bár. Cserebogás, sárga cserebogás. Úgy mentem el innen, mint kisgyermek, és mint meglett ember, úgy jöttem meg. Hely azóta 20 esztendő telt el, megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő. Az idő hogy lejár? Cserebogár, sárga cserebogár. Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem. Add felejtsem el, hogy férfi lettem. Hogy vállamon 25 év van már. Cserebogár, sárga cserebogár. Mint nyugtalan madár az állakon, helyről helyre röpköd gondolatom, szedegeti a sok szép emléket, mint a méha virágról a mézet, minden régi kedves helyet bejár. Cserebogár, sárga cserebogár. Gyermek vagyok. Gyermek lettem újra. Lovagolok fűzfasípot fújva, lovagolok szilajnát paripán, vájúhoz még lovam indikiván. Megitattam, gyí lovam, gyí betyár! Cserebogár, sárga cserebogár. Megkondul az esteli harangszó, kifáradt már a lovas és a ló.
Hazamegyek, ölébe vesz dajkán, az altató lóta hangzik ajkán. Hallgatom, és fél álomban vagyok már. Kicsinke szőke kis leányka, az én szerelmem nagy, és tárgya el nagy szerelemnek, kis szőke lány, te vagy. Mit mondasz erre, szőke kislány? De ez csak fele még. Azon volnék én, hogy te lennél én nékem feleség. Eljössz-e hozzám? El? Szépséges, szép fejkötőt veszek, és csak azt mondom, kimondhatatlan hűséges férj leszek. Őrzöm szemem fényét, de téged még jobban őrzelek, hogy drága egészségednek ne ártson hideg, meleg. Ott fellakunk, Pest városában. Az élet ott vigám. De az atyushoz is lejárunk, kivált pénz fogyatán. Hogy suttogják majd, ha az utcán végig megyek veled? Petőfi felesége, erőltsen a szép verseket. Csinálok ám a teringett tét is, hogy bámulnak bele. Ma holnap egész Magyarország nevemmel lesz tele. Úgy estenként csak neki ülök, te meg majd ez alatt lefekszel szépes, melegíted előre ágyamat. S ha elkészül egy dicső vers, én is levetkezem, hozzád simulok, és azt mondom, menj beljebb, gyermekem. Így éldegélnénk. Hát csak ennyit akartam mondani. Mit szólsz rá, szőke kislány? Lesz-e belőle valami? Egyet mondok, sors, kettő lesz belőle. Nekem csak egy leány szerelmit add, s érettein átengedem cserébe minden, de minden adóságom. Nem Pesten történt, amit hallotok. Ott így regényes dolgok nem történnek. A társaságnak úri tagjai szekérre ültek, és azon menének. Szekéren mentek, de ökör szekéren. Két pár ökör tevé a fogatot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. Világos éj volt. A hold fennvala. Halványan járt a megszakadt felhőkben, miként a bús hölgy, aki férjének sírhalmát keresi a temetőben. Kalmár szellő járt a szomszéd mezőkön, s vett a füvektől édes illatot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. A társaságban én is ott valék, s valék szomszédja éppen Erzsikének. A társaságnak többi tagjai beszélgetének, s énekelgetének, én ábrándoztam, s szóltam Erzsikéhez. Ne válasszunk magunknak csillagot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. Ne válasszunk magunknak csillagot. Szólék én ábrándozva Erzsikéhez. A csillag vissza fog vezetni majd a múlt időknek boldog emlékéhez, ha elszakaszt a sors egymástól itt. És választottunk magunknak csillagot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. Hiába! Pest csak Pest, tagadhatatlan. És én Pestnek mindig jó barátja voltam, és ahol csak kell, hát pártját fogom. Volt itt nekem sok kellemes napom.
kivált, ha az utcán kóborolhatok, az angyaloknál boldogabb vagyok. Egy óriás kígyó bámészkodásom. Végig húzódik a négy sokaságon, és aztán itt minden olyan érdekes. A szív örömében csak úgy repes. A varvainasok pofoszkodása, a bérkocsiknak embergázolása, a zsebmetszők, a pörölő kofák, az embert mind igen mulattatják. És azt kell még látni, hogyha szép időben sétára kél a tarka-barka nőnem. Mi szépek ők, mi szépek, teringette. Elől kifestve, hátul meg kitömve. Hát, ahol a dicső oroszlánok járnak, azt nevezem aztán baromvásárnak. Esős idő van. Szürke a menny, mint a bakancsos köpönyeg. Arról szó sincs, hogy kiderüljön. Sétálni hát már nem megyek. Mit kéne tennem? Feleséget a jóisten még nem adott. Ha feleségem volna, véle majd eltréfálnám a napot. Pipára gyújtok, és az esőnek halk susogását hallgatom, és végig szállok gondolatban a messze fekvő múltakon. Sokon mentem már én keresztül. Sok jót értem, de több rosszat. És nagyrészt magamnak kell köszönnöm, hogy megvalljam az igazat. Könnyelműség. Könnyelműség, ez gyakorta oly lépésre vitt, melynek később vásott fogakkal ettem fanyar gyümölcseit. De bátran mondom, más hibám nincs. A könnyelműségen kívül. És ez majd a maga idejében az ifjúsággal elröpül. Viszontagságos életemnek egy hű igaz barátja van. Egyetlen ő, ki nem hagyott el bal sorsom háborúiban. Velem volt ő, míg a hazán túl. Velem volt ő, míg a hazában. Bújdosva jártam, mint a vad. Ittam a forrás vizéből, alvám a szabad ég alatt. És velem volt ő, míg a hazán túl naponta négy krajcár díjért. Híven fogyasztám a katonák sületlen, sótlan kenyerét. És velem volt ő, míg a könnyűkkel sózott színészi kenyeret megpaprikázták bosszúsággal ármánykodó gazemberek. Ez egy barátom. A költészet. Ő volt mindenkor én velem. Verseltem én minden bajom közt. A színpadon és az őrhelyen. Leende haszna verseimnek. Túlélik-e majd apjokat? Ragyognak-e holtként fölöttem? A sírom éjjel befogad. De már derül. Szivárvány támad amott a Rákosi mezőn. Sétára hát. Csak el ne csípjen valamelyik hitelező. Deresre húzzák a gazembert. Bűnét botokkal róni le. Lopott, rabolt.
S tudja az ördög még mit nem mi vele. De ő kiállt ellenszegülve, hozzám ne nyúljatok, nemes vagyok, nincs nemes embert botozni jogatok. Hallottad ezt szót? Meggyalázott ősének szelleme. Most már őt húzni nem deresne. Akasztófára kellene! Hogy van, hogy azt a sok gazembert egytől egyik föl nem kötik? Tán csak azért, mert annyi fája nincs a világnak, hogy reája akasztathatnék mindenik. Ó, mennyi a gazembere földön. Én megesküszöm, ha mind esőcseppé változnék, 40 nap, 40 éjjel esnék. Támadna egy új vízösen. Őseimnek véres kardja, fogason függ, rozsdamarja, nem vagyok, én magyar nemes vagyok. Munkátlanság csak az élet, van életem. Ennyi élek? Na, paraszté a dolog. Én magyar nemes vagyok. Jól készíts paraszt az utat, mert hisz a te lovad vontat. Csak nem járhatok gyalog. Én magyar nemes vagyok. Hát a tudománynak éljek. A tudósok mind szegények. Nem írok, nem olvasok. Én magyar nemes vagyok. Van igaz egy tudományom? Ebben párom ritkán látom. Enni, inni jól tudok. Én magyar nemes vagyok. Milyen jó, hogy nem adózok. Gazdaságom van, de nem sok. És van adóságom, de sok. Én magyar nemes vagyok. Mit törődöm a hazával, a hazának 100 bajával? Majd elmúlnak a bajok. Én magyar nemes vagyok. Ősi joggal, ősi házban, éltemet, ha elpipáztam, mennybe visznek angyalok. Én magyar nemes vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az 5 világrész nagy területé. Egy kis világ maga. Nincs annyi száma, hány a szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, mely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl. És a rónasága, mintha a föld végét keresné, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képem, magas kedvemben sírva fakadok, de arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltak tengerén, ahol szemem egekbe nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem! Európa színpadán mi is játszottunk, s milyenk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegé a föld kirántott kardunk, mint villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Holt dicsőség halvány kísértete. Föl-föl tűnik, s lebúfik nagy hamar, ha vert az óra, ott van mélyébe. Hogy hallgatunk, a második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét. S saját testvérink, kik ránk készítik a gyász és gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok. S arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt, mi nálunk, nem is hajnalik még, holott máshol már a nap úgy ragyog.
De semmi kincsért és hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem. Hőn szeretem. Imádom gyalázatában is nemzetemet. Vajon mi ér? Vajon mi történik velem? Sejtek. És e sejtelem ez olyan rettentő. Úgy rángatózik, úgy ugrándozik szívem, miként a porban a levágott emberfő. A férfi vagy, légy férfi. S ne hitván gyönge báb, mit kény és kedv szerint lök a sors idébb odább. Félénk eb a sors, csak csahol. A bátraktól szalad, kik szembeszállnak vele. Azért ne hagyd magad. A férfi vagy, légy férfi. És ne szád hirdesse ezt. Minden Demoszthenésznél szebben beszél. A tett. Építs vagy roncs, mint a vihar, s hallgass, ha műved kész, mint a vihar. A megtevé munkáját elenyész. A férfi vagy, légy férfi, legyen elved, hited, és azt kimond, ha mindjárt a véreddel fizeted. Százszor te inkább éltedet tagad meg, mint magad. Hadd vesszen el az élet, ha a becsület marad. A férfi vagy, légy férfi, függetlenségedet a nagyvilág kincséért áruba ne erezd. Vesd meg, kik egy jobb falatért eladják magukat, koldusbot és függetlenség. Ez légyen jelszabad. A férfi vagy, légy férfi. Erős, bátor, szilárd. És akkor hidd, hogy sem ember, sem sors könnyen nem árt. Légy tölgyfa, mit a fergetek kiképes dönteni, de méltóságos derekát meg nem gördítheti. A szőlőszem kicsi gyümölcs. Egy nyár kell hozzá mégis, hogy megérjék. A föld is egy gyümölcs, egy nagy gyümölcs. És ha a kis szőlőszemnek egy nyár kell, hány nem kell e nagy gyümölcsnek, amíg megérik ez? Belé kerül évezredek, vagy talán évmilliómokba, de bizonyára meg fog érni egykor. És azután az emberek belőle világ végéig lakomázni fognak. A szőlő a napsugarak túlélik. Míg édes lett, hány napsugár lehelte rája élte melegét? Hány százezer, hány millió napsugár? A földet is sugára kérlelik. De ezek nem napsugárai, hanem az embereknek lelkei. Minden nagy lélek egy ilyen sugár. De csak a nagy lélek. És ez ritkán terem. Hogyan kívánhatnunk tehát, hogy a föld hamar megérjék? Érzem, hogy én is egy sugár vagyok, mely segíti a földet megérni. Csak egy nap tart a sugár élete. Tudom, hogy amidőn megérkezik a nagy szüret, akkorra én már rég lementem, s parányi művemnek nyoma elvész az óriási munka közt. De életemnek a tudat erőt ad. Halálomnak pedig megnyugovást, hogy én is egy sugár vagyok. Munkára hát. Föl a munkára, lelkem! Ne legyen egy nap, egy perc elveszítve. Nagy a feladat, az idő röpül, az élet rövid. Mit célja? Hazának? Boldogság.
és erre eszköz a szabadság. Szabadságért kell küzdenem, mint küzdtek érte oly sokan, és hogyha kell, elvérzenem, mint elvérzettek oly sokan. Fogadjatok ti szabadságvitézek, fogadjatok szent sorotok közé, zászlótokhoz hűséget esküszöm, s ahogy véremben lesz egy párt ütőcse, kiontom azt, kifecsentem belőlem, ha bár szívemnek közepén lesz is. Hát, hogy mint vagytok otthon, Pistikám? Gondoltok-e úgy néha-néha rám? Mondjátok-e, ha estebéd után beszélgetéstek meghitt és vidám? Mondjátok-e az est óráinál? Hát, a mi Sándorunk most mit csinál? És máskülönben, hogy van dolgotok? Tudom. Sokat kell fáradoznotok, örök törődés naptok, éljetek, csak hogy szűkecskén megélhessetek. Szegény atyánk, ha ő úgy nem bízik az emberekben, jégre nem viszik, mert ő becsületes lelkű, igaz, azt gondolá, hogy minden ember az, és e hitének áldozatja lett. Elvesztem mindent, amit keresett. Szorgalmas élte verítékének gyümölcseit, most más emészti meg. Miért nem szeret úgy enged Istenem, hogy jól nem úgy sorsán enyhítenem? Ha agnapjait a fáradást túlél, mi édes örmest fölmentené? Ez fáj nekem csak. Nyugodt éltemet most egyedül ez keseríti meg. Tégy érte, amit tenni bír erőd. Légy jó fiú, és gyámolítsad őt. Vedd vállaidra félig terheit. Meglásd, öcsém! Az Isten megsegít. És anyánkat, ezt az édes jó anyát, ó Pistikám, szeres, tisztel, imád. Mi ő nekünk, azt el nem mondhatom, mert nincs rászú, nincsen rá fogalom, de megmutatná a nagy veszteség, ha elszólítná tőlünk őt az ég. E néhány sorral érd be most, öcsém. Én a vidámság hangját keresém, és akaratlan ilyen fekete lett gondolataimnak menete. És ha még tovább fonnám-e fonalat, szívem repedne a nagy kínálat. Más levelem majd több lesz. És vidám, Isten megáldja, édes Pistikám. Te sem termettél ám szakácsnak, Magyarország, édes hazám. A sült egy részét nyersen hagynád, s elégetnéd más oldalán. Míg egyfelől boldog lakóid megfúlnak a bőség miatt. Hát másfelől meg éhhalállal megy sírva sok szegény fia. Tüzesen süt le a nyári nap sugára az ég tetejéről a juhászbojtárra. Fölösleges dolog sütni el oly nagyon. A juhásznak úgyis nagy melege vagyok. Szerelem tüzeik fiatal szívében, úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen még nyája szerte legelész, ő addig subáján a fűben heverész. Tengervirág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem betette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak. Bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kis gányra.
szőke kisjának karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Reszket a bokor, mert madárka szállott rá. Reszket a lelkem, mert eszembe jutottál. Eszembe jutottál, kicsiny kis leányka, te a nagyvilágnak legnagyobb gyémántja. Teli van a Duna, tám még ki is szalad. Szívemben is alig fér meg az indulat. Szeretsz, rózsaszála. Én ugyan szeretlek. Apád, anyád nálam jobban nem szerethet. Mikor együtt voltunk, tudom, hogy szerettél. Akkor meleg nyár volt. Most tél van. Hideg tél. Hogyha már nem szeretsz, az Isten áldjon meg. De ha még szeretsz, úgy ezerszer áldjon meg. Barátaim megölelének. Szívükhöz nyomták szívemet. Benne mi boldog volt a lélek. Később tudám meg, miért öleltenek. Azt tapogatták, még öleltek, hol van legfájóbb része kebelnek, hogy gyilkukat majd odadöfjék. És odadöfték. Mit háborgattok? Takarodjatok innen! Nagy munkába vagyok, sietek! Ostort vonok, lángostort, napsugarakból megkorbácsolom a világot. Jajgatnak majd, és én kacagok, mint ők kacagtak, amikor én jajgattam. Mert ilyen az élet. Jajgató, és kacagunk. De a halál azt mondja, cssst! Egyszer már én is meghalok. Mérget töltöttek azok vizembe, akik megitták boromat. És mit tettek gyilkosaim, hogy gaztettöket ellepledzék? Midőn kiterítve feküdtem, reám borultak, és könnyezének. Szerettem volna felugrani, hogy orraikat leharapjam. De nem harapom le, gondolám. Legyen orrok, és szagolják, ha rothadok. És fulladjanak meg! Hol temettek el? Afrikában! Ez volt szerencsé. Mert egy héna kiás a síromból. Ez az állat volt egyetlen jótevőm. Ezt is megcsaltam. Combom akarta megenni, én szívemet adtam oda. És ez oly keserű volt, hogy megdöglök volna.
De hiába, csak így jár ki, emberrel tesz jót. Mert mi az ember? Mondják, virágnak gyökere, mely ott fönn a mennyben virul. De ez nem igaz. Virág az ember, melynek gyökere ott lenn van a pokolban. Egy bölcs tanított engemet erre. Ki nagy bolond volt, mert éhen hala. Miért nem lopott? Miért nem rabolt? De mit kacagok, mint egy bolond? Hisz sírnom kellene. Síratni, hogy oly gonosz a világ. Az Isten is felhő szemével gyakran síratja, hogy megalkotá. De mit használ az ég könnyűje is? A földre hull, a ronda földre, hol az emberek lábban tiporják! És mi lesz belőle? Az ég könnyéből? Sár. Ha, ha, ha. Ó, ég, te vén kiszolgált katona, érdempénz melleden a nap, s ruhád, rongyos ruhád a felhő. Így eresztik el a vén katonát. A hosszú szolgálat jutalma egy érdempénz és rongyos öltözet. És tudjátok-e, mit tesz az emberi nyelven? Midőn a fűrj azt mondja, pitty palacs! Az azt veszi, hogy kerüld az asszony. Az asszony vonza magához a férfiakat, mint a folyókat a tenger. Miért? Hogy elnyelhesse. Szép állat az asszonyi állat, szép és vecedelmes, aranypohárban méreg ital. Én itt alakú szerelem, egy harmad cseppnyi belőled édesebb, mint egy mézzé vált tenger, de egy harmad cseppnyi belőled gyilkosabb, mint egy méreggé vált tenger. Láttátok-e már tenger? Midőn a fergeteg szánt rajta, s vett belé a halálmagot. Láttátok a fergeteget? E barra parasztot kezében villámöztökével. Ha megérik a gyümölcs, lehull fájáról. Érett gyümölcs vagy föld, lehullanod kell. Még várok holnapig. Ha holnap sem lesz a végítélet, beások a föld közepéig, lőport viszek le, és a világot a levegőbe röpítem. Oda nézzetek. Csatára iramlik a fergeteg. Paripája szél a nyargaló kezében, a felleg a lobogó, amelynek villám a nyele. Vágtat vele, csatára, csatára! Mint harsott trombitája a mennydörgés. Ó, fergeteg, ki a tornyokat eldöntögeted, akinek kezében kiszakad a tölgy a bérc kebeléből, ahol századok óta vénül. Hatalmas fergeteg, ki nem szakíthatod az emberi szívből. A bánat. Miért? Hogy láthatatlanok az ördögök s az angyalok. Ismerni szeretném őket a véget, hogy tudjam, amit nem tudok. Mi van ebben, és mi van amabban. Az ember. Melyikhez hasonlít jobban? Nyári napnak alkonyulatánál megállít a kanyargó piszánál. Ott, hol a kis túr siet beléje, mint a gyermek anyja kebelén. A folyó oly simán, oly szelíden ballagott le partalan medrében. Nem akarta, hogy a napsugára megbotoljék habjai fodrába. Sima tükrén a piros sugárok, mint meg annyi tündér,
táncot jártak. Szinte hallott lépteik csengése, mint parányi sarkantyúk pengése. Ahol álltam, sárga fövegy szőnyeg volt terítve és tartott a mezőnek, melyen a levágott sarjú rendek, mint a könyvben a sorok hevertek. A réten túl, néma méltóságban magos erdő, benne már homály van, de az alkony üszköt vett fejére, s olyan, mintha égne, s folyna vére. Másfelől a Tisza túlsó partján, mogyoró, s rekettye bokrok tarkán, köztük egy csak a nyílás, azon át látni távol kis falucska tornyát. Boldog órák szép emlékeképpen rózsafelhők húztak át az égen. Legmesszebbről rám merengve néztek ködön át a mármarosi bércek. Ott a némán mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lába. A lelkem édes mély mámorba szédült a természet örök szépségétől. Ó természet! Ó dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te? Mentőr inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rőzselánk mellettünk, többek között szóltam én hozzájuk. Szegény Tisza, miért is bántjátok, annyi rosszat kiabáltok róla, s ő a föld legjámborabb folyója. Pár nap múlva, fél szendergésemből, félrevert harangzúgása vert föl. Jön az árvíz! Jön az árvíz! Hangzék. S tengert láttam, amint kitekinték. Mint az őrült, ki letépte láncát, vágtatott a Tisza a Rónán át. Zúgva, bőgve törte át a gátot. El akarta nyelni a világot. Hát, megtörtént a párbaj, és élsz-e még? Ha fővelődtek, tudósíts felőle. Írd meg tüstént, hogy Pestre felrohanjak, s bosszút álljak, éretted, barátom. Szó, ami szó, de nekem igazán nem tetszik, hogy te minden balgaságért kész vagy kockára tenni éltedet. Azt gondolod, lelked, tested? Szakáll. S ha leborotválnak, újólag kinősz? Csalódol, mert az élet csizmatalp. És ez nem lesz új, ha egyszer elkapott, azért kíméld a drága csizmatalpat, melyet nem szab kétszer senkinek az égvargája, a kőszívű sors. És azt gondolottán, annyi a barátom, mint fönn az égen a csillag, s ha egy legúl közülök észre sem veszem. Hiszen tudod jól, mi kis számotok van nektek, kik engem őszintén szerettek, kik fenntartjátok szívem melegét, miért te kis számot megfogyasztani? És Ida, e kedves leány, ha téged elveszt, ő mivé lesz? Ő, kinek kívüled nincsen senkije. Te vagy világa. Lennél, hogy kegyetlen reát szakadni, hagynád a világot? És van még egy. A hon. Vagy már elfeledted? Feledhető-e, amiről beszéltünk a lelkesülés lángóráiban? Ki tudja, mit hoz a kétes jövendő, mely álmainknak legkedvesbike, s akkor hazánknak ránk szüksége lesz? Látod, barátom, élted mi becses? Azt a világhoz mennyi lánc köci? S te mégis könnyelmű, kockáztatod. Ha még nem tértél, térj eszedre már, s ne légy, mint voltál olyan balgatag, vagy igazabban, hogy kétségbe esett. Kétségbe esni? Milyen gyávaság! Kinek van erre több s nagyobb oka, mint én nekem? De én szégyenleném ezt. A szenvedésnek lángjában szívem szét fog pattanni, mint a porcelán, de mint a jégcsap szétolvadni nem. Meglásd, ha Pestre ismét fölmegyek, majd megtanítlak én kétségbe esni, hogy unokád is megemlegeti.
Vásárra, ott bent termek nálatok. És viszek portékát. De nem holmi gyapjút, bőrt vagy posztót, se félét. Azért nagyon hiszem, hogy nem lesz kelete. Mert haj, jó gazda ám a magyar ember. Mit kutyákon, kártyán s más egyében eltékozol, meggazdálkodja könyvön. A könyvel úgy van, mint hajdan zsinóros nadrágjával, s prémes mentéivel volt, mit nagyapja s édesapja vett, az szolgált még az ő fiának is. Hazám, mégsem vagy oly boldogtalan, minőnek első pillanatra látszol. A lelki szükség nem bánt tégedet. Minden szükséged van, de lelki nincs. Ettől az egytől megmentett az Isten. Amint mondotta, majd meglátsz, barátom, vásárolod bent nálatok termek, és te rám sem ismersz, úgy megváltozám. A szép természet megváltoztatott betegkedélyeket ű orvosa. Beteg valékén a kínálatok. A Pesti utcák volt hideg kövén, hosszú, sötét árnyként vonult utánam a csüggedés, az élet unalom. Újjászülettem. A falusi lég, a sötét erdőknek zúgó lombjai, lombok felett a csattogó madár, felérezték elájult lelkemet. Nem gyűlölöm, mint eddig a világot. Már csak haragszom rája. Csak haragszom, hogy olyan gyáva, hogy föl nem kiállt elzárt, elorzott boldogságaért, s meg nem torolja kincse elrablóin évezredeknek szenvedéseit. De hinni kezdem, hogy dicső napoknak érjük ma holnap fényes hajnalát, midőn a népek mind fölemelik a föld porába gázolt fejüket, és végig mennydörgik a föld kerekén, legyünk rabokból ismét emberek. Ez nagyszerű, de véres kor leszem. És úgy is illik, hogy véres legyen. Már vízözöm volt, most egy vérözöm kell, hogy megtisztuljon a világ a szennytől, mely fölötte meggyülekezik. Egy vérözöm kell. És ha az lefolyt majd, a megmosdott föld tiszta, szép lend, és lakni fognak emberek fölötte. Hasonlítok az Isten képéhez. Elértem, mit ember érhet el. Boldogsággal csordult ige kebel. Ölemben kedves ifjú feleség, milyenről lelkem annyit álmodék, midőn virágait közt képzelett, mint mámoros pillangó repkedett. Ölemben egy olyasszony, kinek tündérek adják a testvér nevet. Ölemben a legdrágább földi kincs. Oly boldog vagyok, hogy reményem sincs, miért is volna nékem a remény. A nem továbbat már elértem én, mi volna könnyebb, mint lemondanom mostan te rólad, honfi aggalom. Te rólad kíros hazaszeretet, ki mindörökké téped a szívet. Magamnak szedni, mit az óra áld, Istenre bízván más búját, baját. De el nem hagylak hazám tégedet. Múltat, jövendőt, mindent eltemet boldogságomnak tengerözönek, csak szent oltárodat nem önti le. Veled sóhajtok hazám, mint elébb, a kedvezőbb, a szebb idő felé, mely több is koronádat leveszik, s helyébe a dicskoszorút teszik. Veled sírok, hogy fájnak sebeid, miket rajtad haramiák kezenyit. Veled sírok, hogy fázol, éhezel, s nincs részvevőd, sem távol, sem közel. Veled sírok, hogy korcsok fiait, s hívom le rájuk Isten átkait, s veled szégyellem, hogy a nagyvilág téged
szegény hazám, te meg se lát. Hogy aki rajta egykor úrval áll, s reszketett parancsot hanginál, most rája nézve, nem is létezel. És érted teszek majd, hogyha tenni kell. Sors! Nyiss nekem tért! Hadd tehessek az emberiségért valamit! Ne hambadjon ki haszon nélküle nemes láng, amely úgy hevít! Láng van szívemben, égből eredt láng, fölforraló minden csepp vért, minden szívütésem egy imádság a világ boldogságaért. Ó, vajha, nem csak üres beszéddel, de tettel mondhatnám el ezt. Legyen bár tettemért a díj egy új Golgotán, egy új kereszt. Meghalni az emberiség javáért, mi boldog, milyen szép halál. Szebb s boldogítóbb egy hasztalan élet minden kém ámorainál. Mondd, sors, ó, mondd ki, hogy így halok meg észentül. És én elkészítem saját kezemmel azon keresztfát, amelyre fölfeszítette. Rajta! Harcra! Talpra. Magyar, híja haza. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés. Választhatok. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink. Kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai, bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kart. És mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz. Méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Magyar történet múzsája. Vésőd soká nyugodott. Vedd fel azt, és örök tábládra vést föl ezt a nagy napot. Nagyapáink és apáink még egy század elhaladt nem tevének annyit, mint mink, 24 óra alatt. Csattogjatok, csattogjatok gondolatink szárnyai, nem vagytok már többé rabok, szétszabad már szállani. Szálljatok szét a hazában, melyet eddig láncotok égető karikájában kínosan sirattatok. Szabad sajtó. Már ezen túl nem féltelek, nemzetem. Szívedben a vér megindul, s éled a félhold tetem. Trombita harsog, dob pereg, kész a csatára a sereg, előre!
Süvít a golyó, cseng a kard, ez lelkesíti a magyart. Előre, föl az ászlóval, magasra, egész világ hadd láthassa, előre, hadd lássák és hadd olvassák. Rajta szent szó van, szabadság. Előre, aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz, előre. Mindjárt vitéz, mihelyt magyar, ős az Isten, egyet akar, előre. Véres a föld lábom, lelőtték a pajtásomat, előre. Én se leszek rosszabb nála, berohanok a halálba, előre. Ha lehúnak étkezünk is, ha mindnyájan itt veszünk is, előre. Hogyha el kell veszni, noca, mi veszünk el? Ne a haza. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztve eget földet szilaj hullámokat vett rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok e zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogy a mulat a nép. Rengés üvölt a tenger, hánykódnak a hajók, süllyednek a pokolra, árbóc és vitorla megtörve tétve lóg. Tombolt ki te az önvíz, tombolt ki magadat. Mutasd mélységes medred, s dobáld a fellegekre bőszült tajtékodat. Jegyezz vele az égre, örök tanúságul. A vár fölül a gája, s alul a víznek árja. Azért a víz az Úr. Ide, ide fiamat kezembe, hadd szorítsam a szívemhez őt. Mintha volnék újonnan teremtve, hogy életemnek ifjú lombja nőtt. Üdvözellek lelkem, szép kis ága. Üdvözellek édes magzatom. Sírásodnak bánatos zajába beleolvad örvendő dalom. Kis parányom, milyen nagy örömmel állok itt és nézem képedet. Kell-e még pap? Örömkönnyeimmel keresztellek én meg tégedet. Csillagász lett végre is belőlem. Itten állok csillagom előtt. Arcvonásit hosszasan szemlélem, és találgatom a távol jövőt. A reménynek nagyvirágos fája, amit a csillagfénye fölmutat. Csak ne szálljon kora délre állja meg, mely leszedné a virágokat. Hú, halál! Te nem lész oly kegyetlen, hogy magaddal ráncs idő előtt. Nem enyém lesz ő, tartsd ezt eszedben! A hazának nevelem fel őt. Ugye, ugye, kisfiam? Ha majdan én a sorból kiöregedem, iparkodni fogsz túltenni rajtam, vagy betöltöd legalább helyen. Vaj, ha egykor ekként szólanának, nem búsulva, sírom szélinél. Meghalt, de nincs kára a hazának. Nincs. Mert lelke a fiában él. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak elé. De látod amottan a téli világot? Már hótakará áll a bérci tető. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyárs, még benne virít az egész kikelet. De íme, sötét hajam őszbe vegyül már, a tél dere már megüté fejemet. Elhull a világ, eliramlik az élet. Ülj, hitvesem!
Ülj az ölembe ide. Ki most fejedet kemlemre tevéd le, holnap nem a masszer, sírom fölibe. Ó, mondd! Ha előbb halok el, te temimere könnyezbe borítasz a szemfüledet. És rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet? Ha eldobod egykor az özvegyi fátyfőt, fejfámra sötét lobogó lakasz. Én feljövök érte a síri világból az ég közepén, és oda leviszem azt. Letörleni véle könnyűimet érted ki, könnyeden elfeledít hívedet. De szív sebeit bekötözni, ki téged még akkor is, ott is. Buda várán újra német zászló. Hova legyek lelkem haragjától? Arcunk piros, de nem zsarnok vértől, hanem saját szívünk szégyenétől. Egy kezünkön rajt van a lánc ismét. Várjuk-e, hogy amaszt is lekössék? Hogy megint a régi nóta járja enkinunkra, világ csúfságára? Kár azoknak a szabadság kardját kézbe venni, kik csak azért tartják, hogy a zsarnok a porig alázza, s száradjon rá vér helyett gyalázat. Tedd le azt a fegyvert, magyar nemzet! Téged Isten nem arra teremtett! El onnan a csatatérről, lódulj! Messziről nézd csak rá, kuckóbúr! Ha urad jön, térde bejne szépen, s csúkold meg a korbácsot kezében, s várd el békén, míg reád halált szól, s kirúg a nemzetek sorából! Ó hazám, ó nemzetem, magyar nép, nem döbbent meg? Nem riaszt fel a kép? E rettentő gondolatra fel kell állalod, ha bár a sírban fekszel. Azt hiszem, hogy ami most levágott, balsósod volt, és nem gyávaságod. S ha balsós csüggedés nem hoz rád, elszegődik a szerencse hozzád. Új erővel és új bátorsággal álljunk szembe a ma haramiákkal. Szent az ügyünk. Velünk van az Isten. Vagy velük sincs, ha mi velünk nincsen. Dobogjatok szíveink kevélyen, diadalmunk előérzetében, pirulj arcunk, pirulj zsarnok vértül, s ne saját szívünk szégyenét. Bizony mondom, hogy győz most a magyar. Ha bár ég s föld ellenkezőt akar, azért nem győzött eddig is sehol, mert soha nem volt egy akarata. Most egy a lélek, egy a szív, a kar. Mikor győznél, ha most sem, ó magyar? Egy ember a haza, és ez halni kész. És ezért, ó népem, épp ezért megélsz. S dicső lesz élted, boldog és szabad, amilyen senki a nap alatt. S én bátran állom a csaták tüzét. Tudom, hogy a golyó nekem nem véd. Tudom, hogy a sors őriz engemet, hogy engemet megölni nem lehet. Mert én leszek. Nekem kell lenni. Ki ha ellenünket mind a föld fedi, megéneklem majd diadalmadat szabadság. S a szent halottakat, akiknek vére volt keresztvized, s halál hörgése bölcső éneked, meg kell, hogy érjem azt a szép napot, midőn áldásodat reánk adod. S mi annyi átok teljes év után sírunk, mosolygunk az öröm mián, midőn mit eltört láncunk áld a nesz, egy szabad nemzet imádsága lesz. Meg kell, hogy érjem azt a nagy napot, amelyért lantom s kardom fáradott. Thank you.
csendes, újra csendes, elzűnt a forradalom. Szégyenbe áll, lecsendesült, és szabadságá nem hívtam. Magára hagyták. Magára hagyták, egymagára a gyáva népek a magyar. Lánc csörg minden kézen, csupán a magyar kezében cseng a kard. De hát kétségbe kell esni, hát búsuljunk-e emiatt? Ellenkezőleg, hóhon, inkább ez légyen, ami lelket ad. Emelje ezt föl lelkeinket, hogy mi vagyunk a lámpafény, mely midőn a többi alszik, ég a sötétség éjjel is. Ha a mi fényünk nem lobogna a véghetetlen éjjel át, azt gondolhatnák fönn az égben, hogy elenyészett a világ. Tekints rá, tekints szabadság! Ismerd meg most a népedet! Midőn más könnyed sem mer adni, mi vérrel áldozunk neked. Vagy kell-e még több, hogy áldásod ne érdemetlen szálljon ránk? E hűtlen korban mi utolsó, egyetlen híveid valád. Halhatlan a lélek, hiszem. De más világban nem megy át, csak itt lenn a földön marad. A földön él, és vándorol. Többek közt én. Emlékezem, Rómában Cassius Varék, Helvéciában Tell Vilmos, Párizsban Demulen Camille. Itt is leszek tán. Valamiért.